miért szeretnénk olyan alkalmát? Hát erre az önkormányzatok egy hatalmas mennyiségű anyagot továbbadtak el a kormányosztási hivatalban, amit hát kezelni tudták ugyan, de lehetett nehezen, és hát láthatom, hogy egy több dolgot kellene vitte. Van, aki meg szeretné oldani a létesítmény mondjai, van, aki elég megfelelő, amit az iskoláját és hasonló dolgokat. Mások pedig, és hát természet szerint a rendszerként a mennyi, az érdekében nem kapcsolatok. Mivel az kapcsolódó a programokat és eseményeket, alkotásokat szeretnénk van megoldani, mindenket küldjük el ebben a csomagban. Aztán utána kaptunk egy értesítést, hogy a beruházási érdekében programjainkra külön pályázunk a Nemzeti Kulturális Egység Minisztériumnak. És itt kell elmondani egy olyan, hogy a megkorlátszott az, hogy a kormány két vonalat fog ebben a kérdésben végigvinni. Az egyik a kormányosztási hivatalnak a vonala, amit elsősorban az ünnepségekre, az eseményekre, szobrokra, kiadványokra koncentrál, még a másik vonal, a Nemzeti Kulturális Egység Minisztériumának a vonala, pályázati kiírás, amit a napokban tettek meg, azok pedig a történelmi emlékek, emlékek, épületek, még azt mondom, hogy épület maradványoknak a rendképeit célozta meg. Erre mindenhatta az önkormányzat a pályázatai, illetve hát nem mondtam már a kormányzási hivatalon is elküldték a számítani. Mind a kettőben nem a vágyított vágyak, reálisak voltak, csak azt hiszem az országos pénzeszközök nem voltak olyan nagyságúak, amelyiket meg lehetett volna célozni. Mi a minden kormánybiztos hivatalunk, és tényleg a gyászatállók küldtük el elsőre, amit hát később elküldtünk pályázatot kormány a Nemzeti Kulturális Egység Minisztériumhoz. A nagyság egyébként család esetében kellett lenni, Jós nagyság nem volt. Hát ez én azt hiszem azért az 50 millió a vágyak szintjén volt, de mint majd beszélgetünk meg később kiderül azért, hogy én azt hiszem, hogy család nem lehet elérni meg a nagyság források az utó, tehát a források nagyság rendjén illetve. Említettük az országos egész meggondolás, most egy kicsit készítítsük a bőr, és egy kicsit térjünk ide saját létrendben a Baranyában. Itt mi történik, milyen meggondolás tettek? Kik azok, akik koronyan elhezettek a kormányos ügyelés? Baranyában is a megalakult bizottság, illetve hát itt is fölvállalták különböző fórumok, hogy ezt koordinálták. Ennek az egyik mozgatója voltunk, hogy a lelnök úr, a végigközülés a lelnök, és ővel még már jó időben folytatjuk a kapcsolatot. Elmondtuk a mi elképzeléseinket mindenünk kapcsán, és hát megalakult egy ilyen bizottság is, aminek ugye emlékbizottság, ennek a fontos neve két barányi érdemi emlékbizottság. És hát abban a szerencsében van részünk, hogy a két hárman tagjai vagyunk, és lehetünk a tagjai pedig a képvédő bizottságnak a tagja. Úgy gondolom, hogy ez talán a település emlékre vált, és talán az előzménye, hiszen olyan kapcsolódási pontokat tudunk meg első képvédő információkat, ami valószínűleg hogy használjuk a pártig. Szabad én megjegyem, hogy a megyei intézőbizottság, vagy a megyei mindenami elnökbizottság tagja lenni egy városos, hogy négyen képviselünk a város, hiszen a város legjobb civil szervezetének elnökbizottság a város, tehát a megyei intézőbizottság. Pontosan, pontosan, tehát kiegészítéssel igaz. Hát nagyon örültünk annak, hogy végül is, ami a útlevélben is van, és tartalmazva, hogy hát elsősorban olyan embereket kerestek meg, akik eddig is tettek a településekért, és hát valamilyen szinten egy valamelyet való ténykedés is mutathatunk, hogy lehet, és bízunk benne, hogy nagyon jól tud működni ez az intézőbizottság elsősorban, és hát az emlékbizottságnak egy jó kicsit protokolláris szerepe van. Hogy kis protokollal is szerepe van, de ezen túl még milyen feladatok, hogy járunk munkához én, ha egy ilyen bizottság vagy egy ilyen intézeti bizottság, hogy kezdi el ezeket a dolgokat? Én azt hiszem, miatt megalakultunk már ez a bizottság, már dolgoztunk, tehát ahogy a kapcsolatban is említettem,
említette már, elfelejtették a kapcsolatot a településekkel, sőt felmérték Baranyai méretekben, hogy mégis mit azok az igények, szinte párhuzamosan futott a két programajánlás, mert a kormányzási hivatalhoz is egy komoly pályázati anyag, és ugyanazt megtudtuk, amelyikre megye összesített egy baranyai programot, ezt felküldték Budapestre, és tulajdonképpen ott hozták szinkronba a két teljes anyagot, és utána tudtuk meg, hogy Kocsváron milyen szinten is kitől honnan kapta a támogatást. Úgyhogy a polgármester említette már a kormányzási hivatalot és a Nemzetközi Múzeumnak megnyitott pályázatokat, de várunk még további támogatást a megyétől is, hiszen a megye és ugyanezettől a forrásoktól kap egy nagyobb összeget, és a városunk fogad megyei rendezvényeket is, mi a megyei kormányzatról is számítunk. Bye.
korábbi lehetőségük túl, és hát a dél Dunántúlnak egy hát 3,5 millió önkormányzatos hivatalnak a felelőse és a gyűlölőse Pécsváradnak is, és hát ők maguk is Pécsváradnak, tehát igen, de azért elmondjuk a sikertek pályázatait is, és azt az indokot is, amelyel a Nemzeti Kultúrási Örökség Minisztérium addig is indokolta, amiben irányban minden szóban eljutott az által indoklás, hogy miért kapott szerényen Pécsvár, de említettem az egyik vonalból, tehát a Nemzeti Kultúrási Örökség Minisztérium. Ott alapvetően a pályázataikat a város mindenki környezetére adtuk be, a parkettban felkosott parkettra helyreállítását, és a várkertnek lefektetételi a temetik támparnak a helyreállítására. És hát eladtuk még a pályázatunkat a szemben levő épületre, a Borgó Szertár épületére, amely ugye tudalövő városunk már régóta egy helyreállítási múzeum helyének gondol, és hát erre beletadva a pályázat, és ez az egy pályázat nyert, a pályázatok közül. A vállalkozó az volt az indoklás, hogy a vár az a kincsitár végfeladat, a vár teremtetétele, és hát a két minisztérium nem ugyanaz, hogy neki oldalsz, nem a Kultúrási Minisztériumnak, ő a pénzügyminisztériumnak, bár egy kincsitárat, ilyen alkalommal se támogatja azokat az épületeket, létesítményeket és azokat a teremtetételeket, amelyre a kincsitártól nem lehet pénzt kapni, hiszen nincs az ő tulajdonképpen az állam tulajdonában, és így jutott egy igaz, nem túl nagy összeg, mert mindenképpen kezdetnek biztatva a 750 fontos támogatása Borgó Szertár épületére. Ennyit az év elején pályázatot be tudjuk fejezni, még egy évvel sem egy szó. Tehát a művelődési központ is nyilat lehetősége rendezvény pályázatára. Többet is elküldtünk, mert a legsikeresebb ezek közül, amit a gazdasági minisztérium indított ki, a Turizmus RT-vel közösen, elsősorban ugye idegen a forgalmi szempontokat kellett hangsúlyoznunk, és beadtuk az egész Szent István-i programot. És ugye a 2000-es Szent István például is a Szeged, nem csak 20. ára, hanem a teljes kéthetés sorozatra. Én azt javasolnám, hogy csak tűnve a jövőjegyünkben a három dologban, hogy egy kicsit készüljük, megbeszéljük, hogy a Jóska beszél majd ezekről a dolgokról. Én utána azt hiszem, arról beszélnék, hogy mennyi pénzt kaptunk a kormánybiztosi hivatalból, és milyen célra adták nekünk. Tulajdonképpen azt kell mondanom, hogy Pécsváradnak nem kell kitalálni a rendezvényeket, hiszen már évtizedes hagyományban van Pécsvárad egy nagy rendezvényeknek. Tehát három csoportra mondhatnám. Van a tavaszi nagy rendezvény, ez a Szent György napi, a Szent György naphoz kapcsolódó Pécsvárad ünnep. A következő ilyen kör a augusztusi Szent István napi ünnepség sorozat és kulturális programok,
és hát az állom, ami már szinte nemzetközi hírűajánlással és összességben jól kezdtünk a születlen keszként. Ezek köré érkeztünk még bevonni olyan programokat, amik ezeket színesítették, kiegészíthetik, és hát nagyon reméljük, hogy a kisváradiak nagyon sok olyan együttessel, csoporttal és különböző kulturális programmal találkoznak, ami egyébként anyagiak hiányában nem lett volna megmondható. Amit még meg kell említenem, hogy nagyon fontos az Pécsváradnak a borkultúrája. Ugye bízunk abban, hogy a helyi boros gazdák a későbbiekben valami hasonló szinte el tudnak jutni, mint a villácsikos borvidék. És hát ennek egyik ilyen kiemelt rendezvénye, ennek Baranya Szőlő és borkultúrája kiállítás, amit az imént említettem, hogy a múzeumok igazgatósága pályázata kapcsán tudunk is fogadni, és a már jó működő boros programjaink, ez a áprilisban megrendezett Szent Jönnöki borverseny. Úgy gondolom, hogy ez a két rendezvény nagyban tud kapcsolódni egymáshoz, és most rendezvényen ezt Pécsváradnak. Én részleteiből menően most nem szeretném elmondani, a végén felsorolnám. Ami egy tervünk, és a tudomokban, hogy egyeztetések után sikerül is megoldani, hogy azokat a velünk partner településeket, a testvérvárosokat, vagy pedig intézményi kapcsolatban lévő partner intézményeket meg tudjuk hívni Pécsváradra. Ez két időpontra lehetséges, ezt az április programok kapcsán, majd pedig a Szent és Navati programok kapcsán. Reméljük, hogy a kerületünk a és hát a Samu Géza kiállítása magáról
magában úgy érzem, hogy én megkérlek a tízen, mert te vagy otthon, nem szeretnék elmenni, de nem menni velük is. Hát én vagyok a szembarjára, hogy az lehet, hogy végül szokásztűzként megismerhettem. Jó Sándornak volt kortársa, és hát sajnos olyan fiatal, mint amit most hirtelenséggel halt meg, és távozott közülünk, mint Sándor. 74-ben a leállulásában volt Sándor Gézán Gyanáló kiállítása, Kicsvárban. Ő Tolna megye született, tulajdonképpen akkor ő egy Garami megyében töltötte, és hát sajnos halála után kalandott az életmű, amit ma kezdjük igazán a művészettörténet, a szakma felfedezni, értékelni, hiszen most egy szoros kapcsolatba kerültünk a kuratóriummal, most tudjuk meg, hogy nagyon nemes nyugati galériát és kiállításokkal hívják meg az önmunkájuk alapításai. És itt az folyamán tudva is jönhet ezt a problémát, felmerült részét a kicsártunkon fogadni, és ő is olyan jólást találni az ő állami kiállítására, hiszen pont időben állandóan járni, és ez nem is tudom, hogy annyi kiállítást felkeresni az összeget, hogy lejött egy csvárjában, megtekintett el a felkiállításában, felkiállítását, lehetőséget, felső iskolát, hogy megtekintett neki, és ebben nem tudom felkeresítek az eseményen. És most itt a lépésben szerintem jó pontra kerül, az anyag már itt van a kicsvárjai várban, és felfogszunk a törvény, és viszont egy alkotás. Mindig kapszokról van szó, úgyhogy ezzel nem tudok, hogy kicsárok üteménye, és azt hiszem, hogy látogatók a konzultoknak sokaságnak, hogy egy legtöbb lesz. Ellenben
országos szigetre jövő 2000-ben országos rendezvény, ez 9 együttes jelentőségek meghívunk erre a találkozóra, nagyon bizonyosan, hogy kiváló produkciókat hallunk. Meg kell említenem még a néptáncosok országos bemutató színpadának programját, ez is egy kétnapos rendezvény. Azon kívül, ami nagyon lényeges, hiszen Gombai János utcát, Tavart egyedet neveztek el. Ő 100 éve született, és egy konferencia és emlékkiállítás lesz ennek kapcsán, augusztusban a Szent István napok sorozatban. Nagyon fontos dátum még augusztus 15-e, Kisvárdai búcsú. A nagy boldog az, hogy Nagy Szent és Mária Mihály egyes püspököt fogja celebrálni, és hát bizonyban van, hogy ekkor megtudjuk a bizonyos kiállítás és a Sanodéza kiállítás. Azon kívül a másik kiemelt és a kuratórium által megvalósított szoboravatás augusztus 18-án lesz, ahol Várszegi Aszték főapától fogja felszentelni a szobrot, és hát ezen Nemes Kőti István és Kizőben részt vesz, és ő fogja felavatni, átadni nekünk. Tervezzük még a testvérvárosoknak, mert itt említettem, erre hasznosítottam Hüsszennek szeretném kívülni egy fejlődőtéken delegációval. A Szent Istvánnak megyei gyűlösség az augusztus 20-án van, itt még egy rövid mondja, hogy az volt a kertmúlás, hogy legyen minden településnek egy napja. Kicsállatoknak, ami a napja augusztus 20-a. Szerveszed a közös megyei ügynökség, már említettem a dolgozóknak. Ha anyagiak is elkerülni teszik, akkor minden nagyon hangos és szívás, hogy szerint az, hogy így valóban volt. Azt is örökében, hiszen minden településnek kellett egy jelszót választani, jelmondatot, ami köré állat az ünnepi élet felfűzni, és Pécsváron. Különösségen minden területet is fogok minden zásztól, de én szerint kormányzatot fogják hozni Kécsvárra, és hát a különösség szónak a minden tudjuk, hogy lesz, szeretnénk minden hangosan a minden szeretnénk Kécsvárra elmúlni, megjelni a képesség, ezért szónak a most akkor mi legyen? Tehát felvétel 3, 2, 1. A kedves néző 15-öt kaphatta itt az előkészületekből ebben a 30 percben. Nyilván a... Visszállok. Meg. Jó, újra. 3, 2, 1. A kedves néző 15-öt kaphatta itt az elmúlt 30 percben, mint a programunkból, számos rendezvényből, és természetesen az előkészítő munkából és a folytatásból, és mennyi munkát igényel a vendégeinkből. Eddig jó volt. Most jön az iszapfogó. Eddig jó volt, szerintem. Nem, újra. Tehát ide, 3, 2, 1. A kedves nézők, 10 előtt kaphatnak az elmúlt 30 percben az előkészületi munkákról, és arról, hogy milyen kulturális és egyéb rendezvényekkel várják önöket. Én azt kívánom, hogy öltöztessük vissza a szívünket is, és természetesen vigyázzunk az értékeinket, de a polgármester úr fog többet hozzá, egy tisztelője vagyunk, nem tudjuk. Most nem a Boki Borávért gyártjuk. Újra. 3, 2, 1. A kedves néző 15-öt kaphattak az elmúlt 30 percben az előkészületi munkákról, a különböző kulturális rendezvényekből, ami persze csak egy törekvénye ennek, hiszen számos egyéb rendezvényel várja a város önöket és vendégeiket. Ami nagyon fontos, hogy az önkormányzat már megtette a lépéseket, hiszen előre csinosodik és szépül városunk. De mi az, amit a lakosság részéről elvárnak?
cégek megvalósítását viszont Dammárban mégis nem adott, hogy egyébként nem megvalósítható és valamilyen kapcsán, és a programok is ilyenek lesznek. Nagyon sok ember érdeklődik, már nagyon sok vendégünk lesz, a vendégeket pedig tehát ülnek és a történelmi anyjának megfelelően fogadom meg ilyen kapcsán, hiszen kerátos is ennyiak lesznek, és hogy ehhez mi más programok jó, hát, és az iszapfogót ki ne hagyd. Most ez a valós, tehát... Bocsánat, szeretném. Az iszapfogó. Három, kettő, felvétel. Három, kettő, egy. Itt a gyerekek nem természetes elmúltás, csak egy ízelítőból a tőlői programokból. És hogy milyen fontos Kécsvárad, országos szinten is az valószínű, hogy jövőre fogják megérni, amikor itt megindul a terjés. Én megköszönöm vendégeknek a beszélgetést, és kívánok nagyon sok sikert, és jó munkát, és természetesen a Békés Kárgyalmat is csinálják magunknak, hogy együtt még jártam a klímaadatási televízióban, folyamatosan fogom ezekről a folyamatban lévő eseményekről és programokról tájékoztatást kapni. Most nem dobok oda semmit. Ezt innen elveszem, mondjuk, ez kié? Az az enyém, mondjuk, minden az enyém. És úgy repikéz oda egyenként. Igen. Nem, úgy folyamatában, úgyhogy... Akkor dobja, amikor ő dolgozik? Igen. Az érzés kap. Ha most a kérdés, akkor majd elvettem. Azt tedd vissza, azt a baranyát. Tegyem le a baranyát, belelóg a mikrofon. Nem lóg bele. Nem lóg bele? Szép színesség van egy olyan. Csinálok egy-két vágót még voltak. Az a tiéd, hogy van már, nem már én. Minden lényegeset érintettünk szerintem. Szerintem az egy nagyjából, igen, ez volt a te példányod. Bencén ja, bár pont bele. Hozzák Bencés találkozót. Hát, nem egyszerűen már. Mi többször utáltunk már. Valamelyikben vele annyira, nem? Nincs itt. Hát ne azért, ide be. Nincs benne, gyere. Árpival beírtam, te miért kaptál? Ja, nekem van fölírva. De itt van neked is, tessék, csillagos országos Bencés ja, találkozó. Ja, nem a nincs bekeretezve, azt nem látom. Hát, ja, már itten ezt jól csináltuk? Úgy hogy lesz. Mert dobálunk itt azt, mint a Margit. Azt látom. Szóval milyen jó lett volna most ott az ott smint, és akkor itt dobálunk egy egyébként. Az össze, bó, az össze. Mert te szól rólam, nem? Hát így, hogy orsít, én tudtam. Nem, zikér, miért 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 zikér. Hát lehetett valami nagy poént, hogy várunk mindenkit szilveszterkor az engő csúcson. És ezt elfelejtettem mondani, hogy Batyus Bálasz a sportcsarnokban. Batyus Bálasz a sportcsarnokban. Te szervezetted? Én nem is. Átiskola. Lehet, hogy a gyerek szabad. Azt megcsináljuk Garamszent Györgyi mintára. Igen, igen, akkor ezt kellene kellene. Annyi minden... Két nyelven! Itt a farsangi programok, akkor a német buli, amit a csepeliek... Tényleg az is lehet. Okosan bólogat, hogy ezt követően. Figyelj, ilyen listát kéne egyébként beírni, és a soron, mert kicsérni sem lehet. Mikor jönnek ezek? Azt mondom, hogy megjön. 19. Már a gondja, és mert beírtam. Mikor? Február. Most nekem kell beszélni. De most ne beszélj, ne beszélj most. Csönd, figyelj. Csöndben, nem szólt. De most nem szólt. Nem szólt, hogy nézz oda rájuk. Nézz oda rájuk, figyelj. Figyelünk képen. Te figyelsz rám, és mondod, hogy csinálj, hogy téged fogod bevárni.
Ez rosszabb, mint az itt a fó. Ja, most mi jövünk? József, figyelj meg! József, most nagyon érzem, hogy képet vágjál! Oda nézve, hogy amire is nem mondja semmi. Most ti mondjuk, és akkor... Nem biztos, hogy keresztül észlelkedik ez. Kati, nézd olyan ilyen egyszerűs? Van ezek? Nem. Az nem jó, az adás nem rajtad volt? Nem, ez az sem. Segítettem a hajamat. Nem, semmi. Csodálom. Rákérdezhetek? Nem, azért az eltűnt szigorú elszámolás. Mindom, rákérdezhetek? Már ezeknek ismeretében, tehát legyen az ő kezükben is egy ilyen összesítés,
bejön nekik valamilyen igény, mert most arról szól a dolog, hogy jön a telefon, és akkor én elkezdem, és akkor ezt akarom csinálni Pécsváron. Már nem ütősünk akkor, tehát ott ne legyen. Még időben vagyunk, de... Tehát, hogy elindulja ez a kulturális kultúra. Ez már itt megy.